Sziasztok srácok, ez itt a GameWV-n, Benny vagyok, és ma egy ilyen kis rövidebb videóval érkeztünk nektek, viszont annál érdekesebb, ugyanis biztosan emlékeztek rá, hogy már készült nemrég egy olyan videónk, ahol bemutattuk a legújabb Forza Horizon 5-ös DLC-t, ami nem lesz más, mint a Hot Wheels sziget. Ha esetleg valaki nem látta még, akkor nézzétek meg. Viszont most külön érdekesség, hogy megjelent Forzában az Update 9, vagyis a 9. frissítése a játéknak, és ezzel már most bekerültek a Hot Wheels-es kocsik a játékba, természetesen még nem lehet őket elérni. Vagyis, pontosabban, van egy módszer, amivel el lehet őket érni, nem az összeset, de 5 darab ilyen Hot Wheels-es autót már most el lehet érni, és egyébként ezeknek a nagy része, sőt igazából az összes benne volt Forza Horizon 4-ben is már, csak a legtöbbük az a Hot Wheels Legends DLC tagja volt, úgyhogy ha valakinek nem volt meg az a DLC, akkor nekik ezek az autók mind újak lesznek. Egyébként ezek az autók később az eseménylistában is elérhetőek lesznek, úgyhogy azért is kerültek be most, mert nem sokára jön ugye az új eseménylista, és addigra már elérhetőnek kell lenniük, és ott lehet majd őket megszerezni nyilvánvalóan. Viszont most már VSP-ből ki lehet őket pörgetni, mert hogy valamiért ezek nem eseménylista exkluzív autók lesznek, hanem egyszerűen VSP-ből is ki lehet őket majd bármikor pörgetni, és ezt tulajdonképpen már most meg lehet tenni, tehát valamiért a készítők nem várták meg azt, hogy kijöjjön az eseménylista és úgy lehessen először megszerezni, hanem VSP-ben már most elérhetőek ezek az autók. Viszont nagyon-nagyon ritkák, úgyhogy sok sikert hozzá mindenkinek, kb. 600-at kell pörgetni ahhoz, hogy megkapjátok mind az 5-öt, úgyhogy tényleg nagyon sok pörgetés kell hozzá, úgyhogy emiatt a felvételek, amiket a képen láttok, azok sem a sajátjaim, mert sajnos nem volt 600 pörgetésem, meg szuper pörgetésem, hogy ezeket így megpróbáljam megszerezni, de majd lesz egyébként saját felvételünk is ezekről az autókról biztosan. Úgyhogy ha erről nem szeretnétek lemaradni, akkor mindenképpen iratkozzatok fel. Nagyjából június vége fele jön ki ugye, június 19-én egészen pontosan a Hot Wheels sziget, és rögtön aznap már teszünk is ki nektek róla mindenképpen videót, hogy milyen lett, úgyhogy tényleg érdemes megnyomni most ezt a piros gombot. Viszont nézzük is akkor, hogy melyik autókat lehet elérni. Na hát 5 darab van, az egyik a 2005-ös Hot Wheels Mustang, van egy Ford Duale Hot Wheels, egy Riprod, a 2JZ és a Nash Metropolitan Custom. Ez az 5 autó elérhető tehát most már a pörgetésekben. Egyébként eredetileg ezeket, amikor behozták még pár napja, akkor aukciós házban nem lehetett őket eladni, tehát ki tudtad pörgetni, viszont meg kellett, hogy tartsad, vagyis kidobni azt hiszem ki lehetett, de ki olyan hülye, aki azt megcsinálná. Szóval eladni nem tudtad, meg megvenni se, viszont most már az aukciós házban is elérhetőek, tehát hogyha valaki sokat pörget belőle és felrak, akkor esélyes, hogy ott is el tudjátok érni. Természetesen nagyon drágán. Viszont hogyha ti vagytok annyira szerencsések, hogy sikerül egy ilyet kipörgetnetek, akkor szerintem érdemes lehet egyébként most felrakni az aukciós házba, mert valószínűleg 20 millió kreditet kb. Azonnal el fogják vinni, és néhány hét múlva úgyis meg tudod szerezni az eseménylistából, úgyhogy szerintem nem nagyon van értelme tartogatni, nyilván érdemes kipróbálni előtte, de hogy utána szerintem el lehet adni egészen nyugodtan, mert úgyis meg fogod tudni szerezni később is. Viszont, mint mondtam, ez tényleg csak egy ilyen kis rövid videó lesz, mert csak ezt az egy dolgot szerettük volna elmondani nektek, úgyhogy nagyon remélem, hogy segített, vagy tehát, hogy így kedvet kaptatok hozzá, hogy most akkor egy kicsit játszatok a játékkal, és esetleg pörgessetek párat. Lájkoljátok, hogyha ez így volt, és hogyha esetleg sikerül valamelyik autót kipörgetnetek, akkor ezt írjátok le mindenképpen a komment szekcióban, mert tökre kíváncsiak vagyunk, hogy mennyire vagytok szerencsések. Viszont igazából tényleg ennyi lenne ez a videó, úgyhogy sziasztok! To a freak show.